soha nem volt előttem egy olyan minta, akár anyai, akár egy olyan gyerek, akire azt mondtam volna, hogy én nagyon szeretném magamnak. Tehát én úgy készültem, hogy hát vagy anyuka leszek, vagy nem, és ez soha nem okozott gondot az önértékelésemben sem, vagy így a környezetemben sem. És aztán megismerkedtem a férjemmel, ahogy mondani szokták, rám nézett, és megérkezett rögtön a kislányunk. Problémamentes várandóságunk volt, én úgy gondoltam akkor is, hogy munkából megyek szülni, és ezt valahogy így egy belső megérzés ezt elmondta nekem. Éppen hazafele tartottam, 33.-34. hét fordulóján, amikor történt egy baleset, tél közepén voltunk, csúszós utak voltak, a telefon a kezemből kiesett, pont a férjemmel beszéltünk telefonon, és így hallottam, hogy nagyon lassan esik le a telefon, ő meg kiabál, mert hallja az én kiabálásomat is. Megütöttem a pocakomat, és még azt gondoltam, hogy lehetek ennyire szerencsétlen, hogy ennyi időt kellett leélnem úgy, hogy nyilvánosan ne piséljem össze magam. Tehát meg se fordult a fejemben, hogy ez magzatvíz. Nagy nehezen összevakartam magam, a férjem elém jött, tudta, hogy nagyjából hol vagyok az úton, és az orvosom tanácsára bementünk, belvárosban laktunk, és egy belvárosi klinikára bementünk, ami a legközelebb volt hozzánk, és a legnagyobb Covid kellős közepén a férjemet nem engedték be. Ott kellett a lépcső előtt, a kórház előtt várjon. Én fölmentem, vártam arra, hogy az ambuláns orvos behívjon. Mellettem volt 2 síró kismama, és kijött az orvos, és azt mondta, hogy maguk meg mit sírnak. És akkor én így nagyon ledöbbentem, hogy meg se kérdezi, hogy miért vagyunk itt, nyilván nem jó szándékunkból vagyunk itt. És az egyik hölgy azt mondta, hogy méhen kívüli terhes. Maga azt honnan tudja? Most is rá ez a hideg. Elmondta a lány, hogy a magánorvosa állapította meg, és ezért küldték ide, hogy minél előbb segítsenek rajta. És én nem vagyok egy olyan ember, hogy kiállok magamért, de akkor eldöntöttem, hogy én itt nem maradok. Nyilván megvizsgáltak egy lakmuszpapírszerűséggel, hogy igen, ez magzatvíz volt. És ők elmentek megbeszélni a másik szobába, hogy milyen parizert tegyenek a vacsorára. És én ott álltam, ledöbbenve, feküdtem a széken, és ott gondolkoztam, hogy most akkor mi legyen. Tehát nem is gondoltam a szülésre, március közepére voltam kiírva, és ez február elején volt. Látta valószínűleg a medikus, hogy én nagyon tanácstalan vagyok, oda jött megnyugtatni, hogy van még időm, akkor is, hogyha a magzatvíz része elfolyt, és hogy van-e orvosom. Ez pont abban az időszakban volt, amikor február végén lejárt az utolsó fogadott orvos, és márciustól már ugye annál szülünk, akit kapunk. Szerencsére fel tudtam hívni az orvosomat, ő mondta, hogy covidos, de nyugodtan menjünk egy Pest melletti külső kerületbe levő kórházban, ahova egyébként terhes gondozásra is jártam, mert ő ott volt, nekem ez egy biztonság volt. Őszintén jöttek az anyai ösztönök, hogy itt most a gyerekemről van szó, és egy kórházban, hogy így beszélnek az emberrel, biztos, hogy nem fogok ott maradni. Ezért megmondtam neki Kerek Perec, hogy saját felelősségemre el fogok innen menni. Nem is kaptam zárójelentést, semmi nem volt ebből a felhőben, nem lőtték föl. Hazarohantunk, összepakoltunk cuccot, a férjem lehajtott egy viszkit, és felrakott főni egy húslevest. Milyen balgák voltunk, hogy amíg elkészül, vagy ő már haza is ér. Hívtuk a taxit. A taxis nagyon fiatal fiú volt, rögtön a kollégáinak is mondta, hogy végre nálam is megtörtént a csoda, van egy szülő anyukám, akit éppen viszek. Felvettek az osztályra, és gondolom úgy gondolták, hogy kicsit problémás eset, akkor megérdemel egy tapasztalt bábai szemléletű szülésznőt, és nekem óriási nagy szerencsém volt ezzel is. És minden szülésemet ez a szerencse érzése, és ez a gondviselés vagy gondoskodás kísérte végig. Mert a hölgy nagyon tudta a dolgát, tehát az orvosok se vizsgáltak halomra. Megnézték, hogy igen, a magzatburok elrepett, a fele kifolyt, és valószínű fönt repedhetett meg, és a gyerek egy testrészével a lyukat elzárta, tehát utána szivárgás már nem volt, viszont annyira megcsappant a magzatvíz, hogy nem maradhatott odabenn. Annyira háborítatlan volt az egész, ahogy elhelyeztek, hogy fölvettek. Nem is volt egyébként hely, hanem a nővérszobában kezdtük el az egész vizsgálatot, vajúdás részt, aztán kaptam egy szülőszobát, és fel sem merült bennük, hogy a férjem ne jöhetne be, hagyján, hogy a kórházba, de hogy a vizsgálóba, a vajúdóba. És az orvos is, a doktornő, amikor felhívtam, akkor mondta, hogy de
Covid van, viszont neked jogod van ahhoz, hogy, és a gyereknek is joga van, hogy apuka ott legyen. És ez volt iszonyatosan dühítő így azok között, az ismerősök között még, akik szintén Covid-ban szültek, hogy lehet, hogy az egyik állami kórház megengedi, és természetesnek tartja, hogy apa ott legyen, a másikba pedig ezt is korlátozzák. De ez egy gyönyörű élmény volt nekem, tehát hogy mondom, annyira nem voltunk fölkészülve, hogy otthon gyorsan valamit bedobáltam, tehát hogy papucsot se vittem, azon is nevetgéltünk, hogy a férjem zokniába grasszálok a folyosón. Úgy telt, mintha lebegnék, és egy nagyon-nagyon szép élmény volt, mert nem jöttek oda 60 000 megvizsgálni, mint ahogy én előzőleg elgondoltam. Egyébként az egész iccakumpak 27 óra volt, és ezeket a szakaszokat különböző dolgok hátráltatták. Például az, hogy otthon főtt a húsleves, én meg menettem a szalagcímeket, hogy amíg életük legszebb napján megszületik a gyerekük, addig a házuk leég. Úgyhogy én mondtam a férjemnek, hogy ne haragudjál, hiába szülünk, de most menjél haza, kérlek szépen, és tárd le azt a húslevest. Én arra gondoltam, hogy egy ilyen hullám vagyok. A babámat is egy ilyen vízhullámnak gondoltam el, és jöjjön. Ez akkor indult be igazán, mikor végre a húsleves lezárta a férjem, amiből egyébként még mindig egy kis üvegnyivel a fagyasztóban őrizgetünk, hogy majd ha a lányunk 18 éves lesz, akkor megkóstolhatja. Gyönyörű volt a vajúdó is. Ketten voltunk, néha-néha a bába bejött, megkérdezte, hogy vagyok, megnézte az adatokat, de így nem próbált stresszelni egyáltalán. Ott ért minket a hajnal is, egy gyönyörű, szép, fehéres, pasztelszínű vajúdó volt egy állami kórházban. Ablakokkal szemben, a lábam előtt volt az ablak, láttam a napfelkeltét, -15 fok volt odakín, és csak a csillogó, szikrázó napfényt láttam, és úgy gondoltam, hogy itt ez egy gyönyörű nap, egy gyönyörű élmény, eddig annyira nem fáj, biztos szép lesz. Egyébként szép lett, spoiler. És mellettem azon az éjszaka egyébként 11 nő megszült. És amennyire félelmetes volt a különböző anyukák hangjait, reagálásait hallani, annyira szép élmény volt, mikor hallottam a babákat sírni, nyöszörögni, vagy amikor felkeltett az apuka, hogy milyen gyönyörű, akkor az nekem akkora remény volt, hogy ez sokára velünk is megtörténik. Ezt egy kicsit kellett várni, mert már következő este született meg a lányom, de így nagyon segítőkész volt az egész csoport vagy osztály. Mert ugye a végére már egyedül maradtunk, már mindenki megszült mellettünk, és akkor úgy gondolta a szülésznő, hogy miért nem megyünk át az alternatív vajudót volt, ha szerettem volna igénybe venni labdát, bordás falat, volt kád, már a kádvízbe volt készítve, és ő úgy várt engem. És ez egy állami kórház, amikor az állami ellátásról rettenetes rémhíreket lehetett hallani, ez nekem így nagyon jó volt, hogy szülünk, oké, kicsivel előbb, és így folyamatosan jönnek a pozitív jelek, akkor itt már nem volt más, mint hogy én is pozitívan fogjam ezt föl. Nem esett jól a kádban különben, mert addig rendszertelen fájásaim voltak. Ott meg úgy éreztem, hogy egyfolytában jöttek. Ott már megtapasztaltam, mi az a módosult tudatállapot. Tehát én ott nem is voltam képbe, utána mutatta a férjem, hogy micsoda képeket lőtt rólam, hogy mennyire magamba vagyok zárkózva. És mikor úgy éreztem, hogy szeretnék már pihenni, akkor ketten valahogy kisegítettek a kádból, akkor nagyon-nagyon jó esett a szülőágyra lefeküdni, egy kicsit hátul lenni és megpihenni. Utólag már tudom, hogy ez volt a pihenj és légy hálás szakasz. Akkor ki is tisztult a fejem, és megmondta a szülésznő, hogy ő neki valamiért ki kell mennie. Orvos egyébként 3-szor jött be, és az is nő, vagy ő is nő volt. Tehát, hogy nekem akkor még meg sem tudtam fogalmazni, hogy mennyire jól estek, és mennyire segítettek a női energiák. És mondta a hölgy, hogy majd akkor szóljunk, ha teljesen más minőségű fájások lesznek. És még be se csuktam maga után az ajtót, mondtam a férjemnek, hogy szaladj utána, mert itt már jön a baba. És körülbelül a 3. nyomásra ki is jött, és megvolt minden, amit lehetett olvasni, hogy a pocakomra rakták, és elkezdett felkúszni a merre, és az olyan hihetetlen élmény, hogy itt van velem, üres a hasam, ő egy kicsi lény, innentől kezdve mi vagyunk érte a felelősök. És aztán elvittek nyilván a picosztályra. Kék-zöld volt a kicsi arca, azért
az ütés következménye volt. Alig, hogy hazavittük, tehát hogy hiába volt koraszülött, pénteken született, szerdán már otthon voltunk, mert nem akarták oda bent tartani, elkezdett hízni, azon kívül, hogy kicsike, nem volt semmi baja. Aznap, amikor hazavittük, akkor megmutattuk a nagyapámnak, az ő dédapjának. Nem gondoltam volna, hogy ezt még emésztenem kell, tehát megmutattuk a dédapjának, és a papa aznap este meghalt. Nekem nem mondták el, csak reggel, viszont a gyerek abban az időben 4 órán keresztül olyan keservesen sírt, hogy nem is tudtuk, hogy mi baja. A legrosszabb az volt, hogy ott álltunk a gyerekkel, akivel nem volt semmi gond, csak nagyon picike volt, és korábban jött. És azt mondtam mindenki, hogy ez életünk legszebb napja kellene, hogy legyen, a legszebb időszaka, és ugyanakkor meg nagyon közel álltunk a nagyapámhoz, nagyon közel álltunk a nagyapámmal, és így nem értettem, hogy mi ez a kettősség. Tehát, hogy miért nem áll meg a világ, mikor egy ember megszületett, és ugyanez a másik oldalról, hogy miért nem áll meg a világ, mikor egy ember elment. És ami nekem sikerült ezt feldolgozni, ez egy barátnőm mondata volt, aki azt mondta, hogy a baba azért érkezett előbb, hogy ők még tudjanak találkozni. És ez valahogy nekem nagyon, nagyon megnyugtató volt. Az volt még nagyon nehéz, hogy a kórházban nem volt laktációs segítségem. Oda jött egy hölgy, felfoghatatlan, hogy 2021-ben oda jön, lehúzza a pólómat, összecsippenti a melbimbómat, és azt mondja, na most már fogsz tudni szoptatni. Hazamentem, ott se tudtam. És utána fejtegetve, tehát utána még, vagy fél évig, ha valaki megkérdezte, hogy kérek-e tejet a kávémba, én elbögtem magam a tejszóra, mert nem tudtam szoptatni, egy csepp se jött. Tehát valószínű akkora lelki blokk volt akkor ez a kettősség, hogy kiiktattam ezt, hogy én most akkor ezen dolgozom, hogy szoptatok, miközben 1000 más felé áll az agyam. Nagyon nem voltam ott. Úgyhogy ő ilyen kis tápos baba volt, de én nem érzem ennek hátrányát. És nagyon szépen idomult a mi életünkbe. Nem gondoltam volna, hogy ennyire könnyű anyának lenni. Azt gondoltam, hogy hát ez biztos nevelés kérdése. Amíg nem jött a másik, aki azt mondja, hogy fogd meg a sörög. Mindegy. A kislányunk, nem is tudom, olyan 6-8 hetes lett, amikor én azt álmodtam, hogy ülök a kopaszig át háttal a Dunának, kívülről nézem a szituációt, és egy kisfiú így megkopogtatja a vállamat, hogy figyelj, nem sokára érkezem, lesznek problémák, de ne aggódjál. És akkor fölébredtem, mondtam a férjemnek, hogy te micsoda álmom volt, hát mi most lettünk szülők, nem hogy még egyből 2 gyerekesek. És akkor rá 9 hónapra meg is fogant a kisfiunk. És igaza volt a gyereknek az álmomban, mert végig voltak problémák, 6 hónapon keresztül véreztem, és így fokozatosan változtatták. Körülbelül 5-ször változott, hogy most veszélyeztetett terhes vagyok-e, vagy nem. Nekem volt egyfajta megnyugvás ebből az álmomból, aztán a 29. héten elmentem ultrahangra, és megállapították, hogy ez a gyerek nem úgy fejlődik, ahogy kellene, és ezért hetente egyszer-kétszer mindig kellett menjek, ugyanebben a kórházban szerettem volna visszamenni szülni. És az is olyan nagy megnyugvás volt, hogy ők nyomon követték, holott mindig az ügyeletes orvoshoz jutottam be a vizsgálatra, de ők tudták, hogy ezt a babát, vagy ezt az anyát figyelni kell. Ez egy hihetetlen jó élmény volt. És emlékszem, hogy hétfői napon megint megállapították, hogy fú, ez a gyerek plusz 1 héttel el van maradva kicsi várthoz mérten is. Azért menjek vissza következő nap vérvételre. És akkor, mintha mi se történt volna, kedden becsattogtam vérvételre, és ott szó szerint kiemeltek a sorból, a tömegből, hogy elmondják, hogy mivel ez a gyerek egy hetet már nem nőtt odabent, sokkal durvább végkimenetele lehet, mint az, hogy ő most elmarad a fejlődésben, úgyhogy ők szeretnék, ha benn maradnék megfigyelésre. Akkor szóltam a férjemnek, hogy legyen szíves, csomagoljon otthon a kislányunkat helyezve biztonságba, és akkor jöjjön vissza, és konzultáljuk meg, hogy mi is, hogy itt most mi legyen. De nem voltam annyira kétségbeesve, mert bíztam abban, hogy ők emberségesek, és tudják a dolgukat, és nem azért tanultak évtizedeken keresztül, és hogy ők
hülyeségeket mondjanak nekem és riogassanak. Bíztam az álmomban, abban az üzenetben, amit a gyerek nekem akkor elmondott, és valahogy volt egy ilyen megérzésem is, hogy most már itt vagyunk, ő monitoringolva van, és minden rendben lesz. Hagytak engem oda benne kicsit gondolkodni, napokat, mikor azt mondták, hogy most már elkezdett benne a gyerek kicsit fogyni is, meg a lepény is öregszik, de jegyzem meg, itt is közelebb voltunk a 30. héthez, mint a 35-hez, de tudtam, hogy koraszülésre számíthatok itt is. És akkor néhány nap után úgy döntöttek, hogy elindítják a szülést, kaptam egy ballont, és soha olyan jól nem aludtam, mint a ballonnal aznap este. És ezt is egy jelnek fogtam föl, hogy ugyanazt a vajúdót kaptuk, ugyanaz a doktornő volt, ugyanaz a szülésznő, a férjem ugyanúgy benn lehetett, ugyanúgy fotóztam őt, mert a haverjének el kellett küldeni, hogy ő úgy néz ki ebben az apás szedben, mint a doktor Ross, és ezt egy nem tudom, ilyen viccesen fogtuk föl az egészet, hogy na, kezdődik előről, oh shit, hogy volt? Oh shit, here we go again. Az előző napokon már egyébként kiszűrték, hogy a babának lehet, hogy egy ilyen enyhe szívaritmiája van. És ezt mondták is, hogy koraszülésként, indítással lehet, hogy a gyerek nem fog jól reagálni, úgyhogy akkor megyünk a műtőbe. És akkor így azt se hittem el. Tehát ott tudtam, hogy létezik császármetszés. Én nem olvastam utána, hogy ez miből áll, mit fognak ott csinálni. Mert úgy gondoltam, hogy ha elsőre meg tudtam csinálni, akkor másodiknak is megfogom. Aztán a baba nem így gondolt, és leesett a szívhangja, úgyhogy akkor nagyon gyorsan át kellett menjünk a műtőbe, keresték a műtős fiút, ő éppen ebédelt, úgyhogy úgy éreztem magam, mint a lakodalmas menetben. Én vagyok középen a mennyasszony, és egy 8 ember támogat engem befelé a műtőbe. Nagyon-nagyon megnyugtató és baráti volt az egész. Ott vicceskedett mindenki. Én így szerintem fel se fogtam még, hogy mi fog velem itt történni. Én éreztem, hogy ott húznak, vonnak, matatnak, de nem fájt. Balatoni nyarakról beszélgettünk, ifjúsági élményekről, tehát hogy engem is bevontak a párbeszédbe, tőlem is kérdeztek, én is kérdezhettem tőlük, mondták is, hogy mit csinálnak. Tehát mint egy partnerség lett volna, csak én nem tudtam, hogy mit csinálnak. És kivették a babát, és én azt gondoltam, hogy mivel ő még kisebb, mint a testvérkéje volt, ők akkor most agyből fölviszik a picre. És én vártam, hogy akkor most biztos az jön, hogy engem összevarnak. És ezt csak éreztem, hogy ide rakják a gyereket. És akkor így kiszakadt belőlem minden, hogy ők még arra is figyelnek, hogy kicsi a gyerek, de megnézik az állapotát, és az, hogy velem meglegyen az első kapcsolódás. Akkor ott úgy sírtam, hogy ő is tiszta nedves lett. Le se vették róla a magzatmázat, úgy hagyták, és akkor neki is tudtam ugyanazt a köszöntést elmondani, mint annak idején a lányomnak. Aztán persze vinni kellett, és én emlékszem, hogy kiabáltam utána, hogy ott áll az apja az ajtóba, adják neki, hadd fogja meg ő is. Az viszont rettenetes volt, hogy 5 másik anyukával és az ő gyerekükkel voltam, csak nekem nincs ott a gyerekem. És akkor bejött egy rettenetes csecsemős, hogy akkor álljak fel, menjek el fürödni, és akkor fogjam meg a holmimat, és menjek át. És én úgy éreztem, hogy ott tokától bokáig fölvágtak, és össze is vagyok varva. Én ezt nem tudom megcsinálni. És mai napig kiesett, az van meg, hogy ott vagyok az ágyban, és ezen gondolkozom, hogy fogok megcsinálni. A következő kép az, hogy én fröcsköltem magamra a vizet, hogy azt higgyék, hogy vizes vagyok, és letusoltam, aztán elájultam. És utána mondta, hogy akkor fogjam a kis motyómat, és menjek át a másik szárnyba. Ez így nagyon megmaradt bennem, illetve az, hogy fölöttem volt a gyerek a picosztályon, NIC picosztályon, és valahogy oda föl kellett menni. Hát fölszívtam magamat, olyan lift van a kórházban, nem nyomógombos, hanem ami állandóan megy. Nem jut eszembe a neve, de ezt tudom, hogy gondoltam, hogy én odáig elmegyek, fölugrok, fölvisz, és valahogy becsengetek a gyerekhez. És nem, egyfolytában mentek a rokonok, a betegek föl, alá, és egyik se engedett be. És 4 órát álltam ott, hogy most hogy fog fölmenni a gyerekhez, és emlékszem, hogy így iszonyatosan szédülök, fáj a fejem, hány ingerem van, és nem érdekelt, hogy pizsamába vagyok, és ott elesek a lépcsőn. Én tudtam, hogy fel kell az a gyerekhez menjek. És ott beengedtek, és látták, hogy nagyon fáj, tehát hogy le se tudok ülni egy ilyen székbe,
és szó nélkül odajött a csecsemős, és kivette a babát, és a kezembe rakta, és ott volt a másik holtpont, vagy ott volt az, amikor már elmertem magamat engedni, és ott is mertem sírni, és senki nem szólt rám, hogy miért sírok a gyerekem mellett, pedig örülnöm kellene. Örültem is, hogy végre ott vagyok, de közben meg éreztem, hogy fáj is, hogy ketté szakadok, meg hogy nem tudtam, hogy milyen az állapota. Hát megnyugtattak, minden tényleg rendben volt, és kaptam mellette szobát, 0-24-ben, akkor most már ott együtt lehetünk. Az egy kicsit jobb volt a lelkemnek, illetve az, hogy elnevezték a gyerekeket. Mindenkinek volt beceneve, így csecsemősök, és azt gondolták, hogy mi nem tudjuk, hogy az anyukákat is, meg a gyerekeket is becézik, és az enyém volt a Harci Marci, és mindig mondták, nagy harcos ez a kicsi kölyök. És engem meg Cuki anyunak neveztek el, és nagyon, nagyon jól esett. Szóval ez ilyen kis boost volt nekem, hogy itt vagyok, tök egyedül vagyok, el vagyok anyátlanodva szó szerint, és valaki így idegenül emberszámba vesz, és egy kicsit ajnároz, vagy pátyolgat minket ebben az elveszett helyzetben. Szóval ez egy kis lökés volt mindig, amikor így a fájdalom alá hagyott, akkor ezt nagyon tudtam értékelni. Apukát is mindig beengedték. És ez is egy pénteki napon történt egyébként a szülés, és szerdán már azt mondta a doktornő, hogy akkor irány haza. Néztem rá, hogy koraszülött a gyerekem, mi a Isten nyila történik itt, hogy csak így kiadnak, és mondta, hogy ide figyeljen anyuka, Covid van. Vannak itt lúpuszosok, szifiliszisek, covides babák, drogos babák. Mivel a Marci hízott egy icipicit, akkor, és nekem már volt egy gyerekem, elvileg tudtam, hogy mit kell vele csinálni, akkor azt mondták, hogy így most hazaengedik a picikét. És az egy nagyon-nagyon jó élmény volt. Amiért én szerettem volna megosztani a szülés történetemet, az, hogy igen, felkészületlenül is lehet egy nagyon szép élményünk, és mindig lehet egy ABC verzió, amiről nem mi tehetünk, hanem vannak olyan körülmények, amikre nekünk nincs ráhatásunk, nem tudjuk befolyásolni. És nagyon nagy segítség volt nekem a Lelki Köldögzsinór című könyv, és meg vagyok róla győződve, hogy a baba, a második gyerek álmomban ezért üzent, hogy nekem ez a pozitív, nem is tudom mi. Tehát, hogy nekem álmomban azért üzent, hogy én tartsak ki, és minden rendben lesz, és nem lesz baj. Tehát, hogy épp ésszel szerintem ezeket a kórházi időszakokat én így tudtam túlélni, hogy a gyerek szólt, és úgy lett, bíztam benne, és minden megvan. Tisztában vagyok vele, hogy nagyon sokaknak nem ilyen szülésélmény adatott, és a mai napig nem értem, hogy mi hogy lehetünk a gyerekekkel ekkora szerencsések, hogy nem csak egyszer, hanem kétszer is így megusszunk, és ennyire pozitív élményekkel távozzunk egy állami kórházban. És lehetett volna igen ABCD verzió, és mi úgy érzem, hogy mindenből a jót kaptuk. És nagyon-nagyon sajnálom, és együtt érzek azokkal, akik meg nem így élték meg a szülésüket, és éveket dolgoznak egy-egy traumán, mert olvasni, látni, hallani olyanokat, amik minket is nagyon megérintenek. És föl nem tudom fogni, hogy jöhettünk így ki belőle. És ha az első élményem nem ennyire gyönyörű, akkor a lányomnak nem lesz kis testvére. És ezt a rendszernek valahol ki kell mondani, hogy igen, nem csak rossz a rendszer, mert emberek dolgoznak ott, és ők is kevés pénzből, de azon dolgoznak, hogy minél szebb élményekkel távozzunk, és ezt nagyon meg kell becsülni, ha van egy ilyen kórház, és többségében ilyen szakemberek dolgoznak benne.